Sziasztok! Ferrero tortát fogok készíteni, mutatom is a krémhez a hozzávalókat. Szükség van nutellára, mascarpone-ra és mogyoróra. Ez a három összetevője a krémnek, és csak össze kell keverni, és kész a krém. A mennyiségeket mondom: 500 g nutella, 500 g mascarpone, és amennyi mogyorót szeretnétek ti, és amilyen finomra szeretnétek, olyan finomra daráljátok. Én hagytam benne nagyobb darabokat is. A Nutribullettel 3 másodperc alatt ledaráltam. Tovább nem kell hagyni, mert nagyon-nagyon finomra darálja, és úgy a finom, ha érződik benne a egy-egy roppanós mogyoró darabka. Én most dupla adagot készítek, mert emeletes tortát fogok csinálni. Ide tettem már 1 kg nutellát. Én ilyen 7 decist vettem, úgyhogy még marad benne elég sok az egyikbe. Ezt félreteszem. Fogok egy kütyülőeszközt, kiveszem a kanalat, és ugye, ha 1 kg nutella, 1 kg mascarpone. Én a Lidlbe veszem a mascarpone-t, nagyon jó minőségűek a Lidlbe az élelmiszerek szerintem. Úgy a fagyasztott élelmiszerek, mint a félkész termékek, mint a tejszín. A fél literes tejszín 12 lej, natúr tejszín, máshol a 2 decis 12 lej. Így, a másikat is. És ezt csak simán összekavarom. És nem is mixerrel, mert ha túl sokáig kavarom, akkor kicsapódik. Cukor már nem kell hozzá, mert a nutella elég édes. És ezt beletöltöm egy kakaós piskótába, az én esetemben 2 kakaós piskótába, mivel emeletes lesz a torta. Jöhet hozzá a mogyoró, ami 20 deka. Amúgy lehet diót is tenni, és ezt simán összekavarom. Kemény meló. A mascarpone-t kivettem a hűtőből 10 perce, mert ugye nagyon megkeményedik a nutella tőle, és nem lehet szépen kenni a tortába, a piskótába. Majd megköt. Hagyom pár órát, vagy egy éjszakát is állni, és másnap szoktam díszíteni a tortát. Így, hogy jól keveredjen össze. Kiesünk, ha otthon van a férjetek, és szeret a konyhába besegíteni, nyugodtan meg lehet kérni, hogy kavarja össze, mert kell egy kis erő hozzá. Ilyen 2 kilós mennyiséghez meg pláne. És ez nagyon finom. Ezt ezúton is meg szeretném köszönni annak, akinek pont most készítem a tortát, ő adta a receptet. Az interneten találta. Le van írva, nincs róla videó. Úgyhogy én most készítek, hogy legyen videó is. Ennyi. Így néz ki. Nagyon szép, és tényleg nagyon finom, és nem kell tovább kavarni. Most pedig ezt félreteszem, nem rakom a hűtőbe, és mutatom a piskótát, amit az előző videóban készítettem. Még nem vettem ki a formából. Lássátok, hogy veszem ki. Még a papírt sem tettem le róla, hogy lássátok, hogyha nagyon megsült véletlen az alja, akkor hogy távolítsátok el azt a réteget. Nincs nagyon megégve, de egy kicsit oda pörkölődött. Ugye mindenkinek a lere egyedi, úgyhogy nem egyformán sütnek. Az aljukat általában nagyon sütik, és akkor így simán
lekaparjuk a pirultabb részt. Semmi pánik. És láttátok, nem esett össze egy cseppet se. Hogy mama mondaná, egy cseppet se. Így, és mindjárt kész vagyok. Még van itt egy kicsi, ami sültebb. Az ízén nem ront ez a kicsi erősebb pirulás. Van egy kis macera a tortákkal, ugye a piskóta sütés, a krém készítése, a szirup. A szirupról egy pár szót. Én ezt kakaós tejjel fogom szirupozni. Körülbelül egy fél liter tejet tettem, 50 g cukrot, 10 g kakaót, egy vaníliát, egy fél liter tejhez. Így, most eltávolítom a maszatot, habár még a másik piskótát is kiszedem a formából. Ez nem is sült meg nagyon. Egy icipicit lekakarom azért ezt is. De felesleges. Úgyhogy abba is hagyom. Most egy gyors takarítás, de még úgyis lesz morzsa. És akkor itt a piskótám a formába, bedugom a kést a piskóta és a forma közé, és vágom a formát, mint hogyha a formát kaparnám. És akkor esélytelen, hogy elvágjátok a piskótát. És kész. Mutatom a piskótát. Gyönyörű. A nagyot is kiveszem a formából. Ugyanúgy. És kész. És most fel is szeletelem. Ha esetleg hagy valami színt a forma, akkor azt le lehet kaparni. Mivel leállt az előbb a videó, nem tudom, mi történt. Na szóval itt a két piskóta, kivettem a formából, vékonyan eltávolítom a tetejét, mert ez egy picit magasabb, mint a másik, próbálom egy szintbe is hozni. Kell egy recéskés, ez nagyon fontos a piskóta elvágásához. És ilyen lögdöső mozdulatokkal eltávolítjuk szépen, amit nem akarunk oda. Ennyi. Erről is nagyon vékonyan levágom a felső réteget. És mint mondtam, 4-be fogom vágni, 3 helyen vágom el, hogy 3 réteg krém legyen. Na lássuk, mit sütöttünk. Csak látszódjon jól. Így. És akkor a tetejére tesszük a kezünket. Még itt érződik egy kicsit, hogy benedvesedett, ahogy felfordítottam a piskótát. Ezt mindig mozgatni kell. Szóval egyszer így hűtitek, aztán megfordítjátok, átteszitek másik helyre, ahol nem nedves, aztán vissza ide, vagy nem pont ide. Csak az a lényeg, hogy ne nedvesedjen be, mert akkor olyan, mintha nyers lenne. Még vágok le belőle. Ez nem baki, csak el kellett menjek itthonról. Megvettem a tálcát a tortának, és nem volt, aki forgassa nekem itt a piskótát, még hűlt. Így. Kész, semmi baja. Szóval, tenyereteket ráteszitek a lapra, megjelölitek, hogy hol lesz elvágva,
1, 2, 3, 4, és akkor szépen forgatjátok, vágjátok, forgatjátok. A kicsit könnyű elvágni, a nagyobbat már egy kicsit nehezebb. Megvan az első lap, nagyon szép piskóta. Ajánlom ezt a receptet, ez 5 tojásból készült, másik pedig 10-ből. Így. És még egy helyen elvágom. A krémet nem teszem túl vastagon, mert ugye a mascarpone is elég zsíros, a nutella is elég zsíros. Így ez a negyedik. Csinálok egy kis helyet, és elvágom a nagyot. Ebből is még egy kicsit itt levágok. Így. És jöhet az elosztás 4-be. És lássuk, hogy hogy néz ki. Úgy, mint a másik, gyönyörű. Szép. Meg van sülve, nincs kiszáradva. 40 percig sült. Majd még készítek másfajta piskótát is, és majd megmutatom nektek, ahol a tojást egészbe verem fel. Azt csak fehérre szoktam csinálni, vagy ilyen Milka boci tehén foltosra. De most maradjunk ennél. Elvágtam szép arányosra, ügyes vagy, Csilla. És most itt hagyom a cuccot, félre tolom, mert nem zavar, hogy haladjak. Hoppá, kicsit csörömpölök, meg kell csináljak még egy kis helyet itt magamnak. Erre az üveglapra fogom tölteni, mert nincsen tálcám, és majd át fogom tenni arra, amin vinni fogják. És akkor kezdem az alja lesz az alja. Szirup, amit mondtam, hogy cukor, kakaó és tej. Lehet sima tejjel is szirupozni. Így néz ki a löttyöm. Van egy fél liter, vagy 6 deci. 6 deci. Először kevesebb cukrot tegyetek, hogyha nem elég édes, még tesztek, de nem jó túl édesre csinálni, mert a nutella elég édes. És akkor így, hogy jusson mindenhova. Én a kezemmel szoktam, mert így jobban érzem, hogy hol milyen nedves, meg milyen sok megy egy helyre. Szeretik általában, ha jó nedves, meg beissza. Úgy tűnik, hogy sokat teszek, de amúgy nem sok. Így elég. És meg is mondom, mennyit tettem. 1 decit tettem. És jöhet a krém. Mosom a kezem. Fogok egy kenőkést, amit hova tettem a kenőkésemet. Megvan a kenőkés, itt a krém, és próbálom úgy osztani, hogy elég legyen 3-6 sornak. Nem kell túl vastagon, a piskóta se túl vastag, de azért legyen benne. És fontos, hogy kimenjen a széléig, és ne kerekítsük le a szélét. Ha véletlen nem elég a krém,
akkor elszaladok a Lidlbe, és még veszek mascarpone-t. Nem kerget a tatár, nem sürgős a torta. Úgyhogy, ha valami nem elég, akkor még lehet pótolni. Jöhet a szirup megint. Kicsit megnyomkodtam a lapot, láttátok. Egyszerűnek tűnik ez a torta, se gyümölcs nincs benne, se más színű krém, más aromájú krém, de van, amit nem kell túl spilázni. Jöhet megint krém. A tetejére nem fogok tenni ebből, mert fehér krémet fogok készíteni, mert a fondant alá, ugye, hogy ne látszódjon a barna a fehér fondant alatt, ezért nem jó a kakaós krém alá. És ez nem is hiszem, hogy jó fondant alá, mert nedves krém. Így, és akkor még egy réteg krém. Kicsit megnyomom, jöhet a szirup. Mindenhova jusson. A bevonó krémet azt fehér csokiból csinálom, natúr tejszínből és vaj. De majd mondom, amikor rákerül a sor. Egy következő videóba fogom mondani, amikor mutatom a torta bevonást krémbe. Így, szerintem jó is, nem kell babrálni vele sokáig. Megnézzük, hogy középen van-e. Középen van. Áthúzom a szélét egy kicsit. És mint mondtam, erre már nem jön kakaós krém. Beszirupozom. Teszek rá egy fóliát. És mehet a hűtőbe. És miután jól megköt a krém, utána lehet díszíteni. Majd jövök a díszítéssel. Én a másikat is megtöltöm ugyanígy. Sziasztok!